Megint támasztom a pontot, mosolygok, de a fájdalom köti rám a vontot. Húszkor! Szemében felnőttek, de megmaradtam gyerek. Azt hittem, hogy meghajlik az időt a Gyere! akik ismernek, azok sem értik, miért írom. De ezt nem érzem, hogy nem mindegy szóval, vasárnap, csak az italom, kegyelem kívánat. Nézem, hogy kacagott az emberek, pedig nem látják magamnak, mit tervezek. De bámolygok a pénzekbe, így részegem, rosszuletnek lehet kicsit, hogy is tégedem. Csak egy folyó, amit kiveszek a tárból, által Isten, de egyszerben megváltól. Mert már elegem van a mából, de sem vagyok tudom. Az érzelme az bizonytalan. Nagyon észre. Ott leszel velem ma, amikor én nem is. Ott van minden, ami nem is igaz, csak is ami volt. Mégis fáj az emléké, még mindig veled szállnék, én még nem a kezedet, csak nézném a szemedet, nem ennék semmi szemetet, amit megetettél velem, amet kiből, na de kitől, várod, hogy most főzzön neked, van meg az idő, nem számít, én ugyanazt érzem, én ugyanúgy fáj nekem, én ugyanúgy vérzem. Anyu, én most nem hallom, éppen a liáról énekelek, egy fejtakarodok a kámba, és mindjárt tekerek, és így csapunk el nálam, mint fent, dohányát. Szülenkésen. Jó. Egyedül vagyok is a tálatá. Azt hiszé, ugyanúgy, mint a piszú. Egyedül vagyok is a városon, szitál a pirító. Semmi valakit hagyom, ezt felállok most.